A hoppárt kezdi a támadást. Kit fogtok jelölni? Hajdú-Bihart szeretnénk megtámadni. Hajdú-Bihart. Csilla. Valahogy rázgatjába ezeket a gyerekeket. Szörnyű. Ami azt jelenti, hogy Gábor, ti fogtok védekezni most. Amennyiben jól kivédekezitek a megyéteket, 100 pont védekezési bónusz lehet szerezni, sok kicsi sokra megy alapon. Itt a kérdés. Miről nem szerzett zenét Rossini? A. A tolvajszarkáról, B. Tel Vilmosról, C. Az aranykakasról, D. Hamupipőkéről. Tehát a négyből háromból szerzett zenét Rossini, egyről nem. Erre vagyunk kíváncsiak. Egyébként 30 másodperc áll rendelkezésetekre, amikor a zene véget ér, addig kell feltenni a választ, tehát ti majdnem elkéstetek, de megvan. Ez egy C, mind a ketten a C. Súgtak. Igen. De, hallottuk. Micsoda? Mi a bajod? Mi a bajod? Ezt játsszuk le, én azt mondom, ezt játsszuk le, légy szíves. Gyere, várjál, mivel szabálytalan volt az Andris. Gyere, András. Szerintem 500 Gyere. vegyünk el. Ide letérdel, András, térdelj le, légy szíves. Nézők felé, úgy tedd le a kezedet, azaz, és innen indulhatsz, tessék. Ez az, Csabi? Így le. Várjál, nem hallom a szurkolókat, halló! Csabi! Húzd ki a láb. Ennyit már nem enged a mivel. Jó, állj! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Egy kis tapsot a birkózóknak! Gábor, ezt nem mondtam el a szabályba, de ez van. Kivel szeretnél? Választhatsz. Megóvom, mert pont a fejét ütted. Mondhatod az Editet. Egyébként. Jó. Egyébként a Csillával szívesen. Csillával szívesen birkózol. De Csilla. nem így. Gábor, az 4 megye. Az 4 megye. Jó. Mind a ketten megjelöltétek az aranykakast. Én arra szeretném kérni a nézőket, hogy ne súgjanak. Én nem hallottam, hogy súgtak. Nem súgtak, cöcögtek. Cöcögtek? Cöcögtek. Gábor, megmutatnád, hogy milyen a cöcögés?